Azért jöttem ide, hogy magamra találjak. A zavarodottság és a félelem a drogok sötét világába űztek. Eltaszítottam magamtól mindenkit, aki törődött velem és szeretett. Idegenné lettem a családom számára. A bűntudat, a hazugság és a fájdalom váltak legbizalmasabb társaimmá. A kábítószer és az alkohol voltak legkedvesebb barátaim. Sehova és senkihez sem tartoztam. Végtelenül magányos voltam. Itt végre igaz barátokra leltem. Nincs többé szükségem arra, hogy álmaim óriása, vagy félelmeim csúk törpéje legyek. Végre őszinte lehetek, és kifejezhetem érzéseimet. A barátaim tükröt tartanak elém. Közös útkeresésünk gyógyító hatással van rám. Immár a bennem élő szeretet, remény és erő irányítja az életem, így újra teljes emberként indulok útnak. Az önismeret, a magabiztosság és a tudatosság megakadályozzák, hogy ismét az árnyak birodalmába merüljek. Azért szeretem a Litút, mert ott nap mint nap egyre mélyebben foglalkozhatok Istennel. A Lituban sok lelki tehertől megszabadultam már. Azért szeretem az étkezőt, mert minden étkezésünk családiasan zajlik, és ez a környezet az én életemből kimaradt. Az ebédlőben a kandalló mellett jókat szoktunk enni. Azért szeretem a konyhát, mert jó az elrendezése és modern a felszereltsége. Azért szeretem a konyhát, mert szeretek a közösség számára főzni, szeretek nekik örömet szerezni a finom ételekkel. Sebestyén Csaba vagyok, 2015. szeptember 10-e óta dolgozom a Kintánál. Az informatikai rendszert napi szinten használom, teljesen meg vagyok vele elégedve, gyorsan és jól működik. Amikor megpillantom az időszoba bejáratát, mindig a haladás érzése jut eszembe. A Kismentaliban a kimenőimet is megtervezhetem. A Kismentoliban rengeteget beszélgettem és sokat tanultam. Szeretem az orvosi szobát a felszereltséges tisztasága miatt, és hogy bármilyen egészségügyi problémámra megoldást ad. Szeretem az orvosi szobát, mert a mérleg is kevesebbet mutat.
love.